úgy volt, hogy bár széken beszélek, de a zeneterápia közben elrecsent, szóval találtam egy kukát kint. Remélem nem rontja nagyon az esztétikai élményt. És nem is arról fogok beszélni, ami ki volt írva, mert ezt 2 hónappal ezelőtt kellett megadni, de azt mondták, hogy lehet változtatni, de valahogy elrontottam ezt, és szóval nem erről fogok beszélni. És még annyi, mielőtt elkezdem, hogy tegnap tartottunk itt egy főpróbát, ahol ezek nem hangszórók, itt mutatják, hogy mennyi időm van még beszélni. Tehát ez egy ilyen frusztráló tényező. Kicsit előrébb is ülök, és akkor... Szóval jöttem ide a főpróbára, és előtte egy bírósági tárgyaláson voltam, ahol tanúként hallgattak meg, és az ellenség ügyvéd kérdezte a végén, hogy mi a foglalkozása. És mondom, színész vagyok. És így örült neki a csávó. Mert azt gondolt, hogy akkor hazudok. Vagy hogy biztos megjátszom magam, de hát szerintem egy színésznek nagyon nehéz nem igazat mondani. Mert mi mindig az igazat keressük. Ez persze nem azt jelenti, hogy én most el tudom nektek mondani az igazságot, vagy hogy ennek a birtokában vagyok, mert gondolom mindegyik ötöknek megvan a maga igazsága, ebből a körülöttünk lévő információ végtelenből mindenkinek sikerült kihalászni a maga válaszait. Én egy kérdést hoztam. Mert szerintem most ebbe a világban egy jó kérdés kell ahhoz, hogy hajlandóak legyünk esetleg újra fogalmazni, vagy újra gondolni a vélt igazságokat. Tehát meg is kérdezném tőletek, hogy mi van. Nem azért, de tényleg, hogy mi van. Vagy hogy mi van velünk. Vagy csak annyi, hogy mi van az én generációmmal. Semmi. Tulajdonképpen, mert leérettségizünk, utána nem nagyon tudjuk, hogy mit csináljunk, elmegyünk valami random egyetemre, elmegyünk dolgozni, általában azt szerint, hogy hol tudunk legjobban keresni, munka után veszünk egy leértékelt TRX bérletet, aztán lesétálunk a városba, ugye tömve a város, hétfőtől vasárnapig, tudjátok, veszünk egy korsó sört, legalább egy ismerőssel találkozunk, szia, hogy vagy? Fáradtan, jó, majd beszélünk, ezt a bevált kommunikációs modellt pörgetjük, és van egy ilyen hangulata az egész létünknek most, és ami a legdurvább, hogy van egy összekacsintás felette, hogy nem történik semmi. Összekacsintunk, hogy gyerekek, nem történik semmi. És ez egy megegyezés. Na és erről szeretnék beszélni. Mert szerintem iszonyatosan sok tehetséges és egyébként tenni akaró fiatal van, aki elveszik ebben a megegyezésben, ebben a céltalanságban. És ez szar. Ez nekem fáj. Őszintén fáj. Ez a pangás. Mert ennek nem kéne így lennie, és azon gondolkozom, hogy képesek lehetünk ezt megváltoztatni, esetlegesen. Ugye mi a rendszerváltóknak vagyunk a gyerekei. És mi volt a rendszerváltás előtt? Ha kenyeret sütött az ember, ha színész volt, ha BKV ellenőr, ha hivatalnok, volt egy közös cél. Mi? A rendszerváltás. Hogy legyen béke, szabadság, sajtószabadság, függetlenség, eljött 89-90, megtörtént a rendszerváltás. A szüleink elérték a céljukat. Hátradőltek, és megszültek minket. Mi lettünk a rendszerváltóknak a gyerekei. És mit kaptunk tőlük? Hát békét, szabadságot, sajtószabadságot, függetlenséget, na de mit nem kaptunk? Célokat. Közös célokat. Apa, nem adtál célokat. Ja bocs, tényleg nem adtam célokat. Jó, de akkor legalább beszéljünk róla, apa. Jó, mondjad. Hát, hogy tudtad, hogy a 14 éves húgomnak az iskolatársai heroinoznak a Millenárison? Nem tudtad? Nem tudtad, hogy herkáznak a Milliben? Tudtad, hogy ha nem veszti el a szüzességét gimiig, akkor a barátnői Tinderen keresnek neki valakit, hogy el tudja veszíteni? Különben kiközösítik? Nem tudtad? Hát én se tudtam. Én is csak most tudtam meg. Tényleg. De azért, mert már köztem és az okostelefonos generáció között már akkora a kommunikációs szakadék, hogy alig értem őket. Nem, hogy a szüleink és közöttünk. Tehát a közös célok kereséséről van szó, nem tudjuk megkérdezni a szüleinket, hogy mi lehet az. Magunkra vagyunk utalva. És hogy találunk közös célokat? Mert szerintem szükség lenne rájuk, hogy ne legyen ez a pangás. Hát előbb rá kell jönni, hogy mik a saját céljaink.
És hogyan jövök rá, hogy mi az én célom? Úgy, hogy magammal vagyok. A csendjeimmel vagyok, a kérdéseimmel vagyok. És mikor vagyok magammal? Soha. Soha, mert amint van 5 másodperc csöndünk, elővesszük és elkezdjük nyomogatni. Mert mikor voltatok utoljára okostelefon nélkül retyón? De tényleg. Vagy még jobb, tudtok-e retyózni okostelefon nélkül? Hogy működik-e a biológia, de viccen kívül. És ez szerintem is vicces, de ez egy 10 éves jelenség. 10 éves az első iPhone. Az mit jelent? Hogy mi vagyunk az első olyan generáció, akinek nincsenek csöndjeik. Mi vagyunk az első olyan generáció, aki ha egyedül van, nincs egyedül. Ez annyira friss, hogy nem tudjuk a civilizációs hatásait. Egyszerűen nem sejtjük, hogy milyen befolyással lesz ez a felnőtté válásunkra, a kapcsolatainkra, a szexualitásunkra, ez a furcsa függőség. Az, hogy jövök ide ma reggel, 2 kattintás index, felső hír, született egy panda a tokiói állatkertben, tök cuki. Közvetlenül alatta éjszaka megfagyott egy cigány kisfiú Borsod megyében. November 25-én. És ami igazán rossz, hogy ugyanúgy reagálok rá. Pont ugyanúgy reagálok a pandára, meg a megfagyott cigány kisfiúra. Hogy reagálok? Kattintok tovább. Miért? Ha történik valami. És hogy tudnám kiszűrni ebből az információ végtelenből azt, amire tényleg szükségem van? És megint az a válasz, hogy célokat állítok. Mert ha vannak céljaim, akkor ahhoz képest tudom az információkat halászni. És nem én futok az információk után. Mi a feladatunk? Hogy találjunk egy helyet, ahol egyedül lehetünk. A csöndjeinkkel lehetünk, a kérdéseinkkel lehetünk. És ez nekem a színház. Ezért lettem én színész. De nem azért, hogy rátok tukmáljam a színházat, hanem olyan formán, hogy színházzá kell alakítani a kapcsolataimat. Mit jelent ez? A színház ugye látszólag egy közösségi élmény, de mégiscsak egy sötét hely, ahol egyedül vagy, jobb esetben nem nyomkodod a telefonodat, találkozol egy sűrített élettel, kérdésekkel, és még egy nagyon fontos dolog. Hogy történik valami. Ugye? Mert most mindannyian innen figyeltek. Innen. Mindenki itt él, és nem itt. Mert de nehéz volt 10 percig egy fegyveren ülni, Jézusom. mert most mi történik? Ugye mik életünkben a fontos pillanatok? Azokat mindig itt éljük meg. Mindig innen, és ebből nincs sok. És általában nem így, sípol a jobb fülem. Szóval általában nem így éljük meg, hanem emberi kapcsolatainkban. Tehát mi az én megoldásom? Színházzá kell alakítani a kapcsolatainkat. De nem úgy, ahogy az ellenség ügyvéd gondolta, hogy hazudunk egymásnak, meg megjátszuk egymást, hanem mi? Mert milyen a jó színház? A jó színház olyan, ami után a néző változni tud. Milyen a jó TEDx, ami után ti kicsit változni tudtok. És milyen egy jó találkozás egy másik emberrel, ami után én vagy ő változni tudunk. És ehhez kell az, hogy még történjen is valami. Tehát az én megoldásom a színház. Színházzá kell alakítani a kapcsolataimat. Fél évvel ezelőtt ezt sugdostam magamnak részegen, egy kocsmában. A nem történik semmi totális állapotában. Amikor is bejött ez a mondat, színházzá kell, ez zseni, hát ez nagyon jó. Ez lesz a megoldás. És felnézek, hogy megosszam, és mit látok? Hogy körülöttem mindenki nyomkodja a telefonját. Ugye ez egy általános dolog, de akkor mégiscsak voltam annyira részeg, hogy azt tudjam mondani, hogy gyerekek, mi a szar ez? Mi történik velünk? Mit csinálunk? És mindenki fölnézett, és elszégyelték magukat. És én is elszégyeltem magam. Na, nem azért, mert ez az ördögtől való, vagy mert rossz, hanem mert volt az egészben egy ilyen egyértelmű embertelenség. Valami, ami nem mi vagyunk. Valami nem jó. És elindult egy kis diskurzus. És oda jött hozzám egy fiú, soha nem láttam azelőtt, aki azt mondja, hogy hát én is ebben nem történik semmibe vagyok, amúgy faipari mérnök vagyok, és
bútorokat tervezek, előveszi a telefonját, és megmutatja, hogy miket. És én nem vagyok egy nagy bútor fesitista. Én is az IKEA-ban vásárolom mindenemet, még a művirágaimat is, de ezek gyönyörű bútorok voltak. De olyanok, hogy elállt a lélegzetem. És tényleg világbajnok. És mondom, miért nem csinálod? Hát mert nincs kivel, meg miből, meg hogyan. 5 perc múlva odajön hozzánk egy lány, ugyanerről beszélgetünk, és ő egyébként formatervező, és miket tervezel? Hát fabútorokat szeretnék. És miért nem csinálod? Hát mert nincs kivel, miből, hogyan, és 1 hét múlva alapítottunk egy asztalos műhelyt. Sufni néven, és ők azóta különböző színházaknak gyártanak bútorokat és színházi kellékeket. És miért? Kösz. Van még sztori? De jó. Na, ezt remélem látták, és most jól esik nekik ez a taps. De ez miért történt meg? Mert egyszerűen elindult valami kommunikáció innen. 1 hétre rá megyek a 4-es 6-oson. Jön a törpehajléktalan. Nem tudom, szoktatok a 4-es 6-ossal utazni, de van a törpehajléktalan rajta. Ugye majdnem minden nap lehet vele találkozni, elég őszinte ember, megmondja a frankót, nem mindig kedves, de legalább nagy hatásfokkal dolgozik. És oda megy velem egy idős fiúhoz, és mondja, miért nyomkodod a telefonodat? Sávó fölnéz, tessék, miért nyomkodod a telefonodat, ember? Azt mondja, hát nem tudom, nincs jobb dolgom. Miért nem olvasol? Tehát nincs nálam könyv. Gondolat? Barátaimmal összeszedtünk szép irodalmat, de olyat, amit érdemes olvasni, tehát nem ilyen Lenin élete románul, hanem tényleg, amit így érdemes olvasni, szétosztottuk, és mi történt? Az emberek olvasni kezdtek, de nem ez benne az érdekes, hanem hogy felnéztek a könyvekből. Gondolatokkal, pillantásokkal, voltak összepillantások, és az egész kapott valami emberi szint. Elkezdtünk pénzt gyűjteni, és márciustól könyvautomatákat fogunk felállítani budapesti csomópontokban, amiből ilyen zsebméretű regényeket fogunk árulni, ilyen előállítási költségen. És miből van ez a pénz? Közösségi finanszírozásból. Mert egy közös cél lett. Egy közös cél, mert igény volt rá, csak formába kellett önteni. Hopp, közös cél, igény, formába öntés. Ez a mi utunk. És a legközvetlenebb alkotótársaimmal megalapítottuk a Stalker csoportot, ahol színházi munkáink mellett megpróbáljuk befejezni ezeket a félbemaradt történeteket. Megkeresni azokat az embereket, akiknek vannak ilyen történeteik. És meg is hirdettük a Facebookon, hogy fiatalok, akik akarnak csatlakozni ehhez a hullámhoz, azok jöjjenek el hozzánk, vagy beszélgessünk. És több százan jelentkeztek, megalapítottuk a Stalker sulit, és ezen kellett tartanunk egy felvételit, mert túl sokan jöttek, és a felvételén egy 23 éves srác, közgázon frissen végzett, summa cum laude, vitorlás, gazdag szülők, magas, jóképű srác, mondom, akkor miért vagy itt? És könyvben lábadt a szeme. Mondom, ne haragudj, volt valami olyan az életedben, ami... Ja, nem, hát éppen ez az, hogy nem történik semmi. Epik sodródás. És csak azért akartam elmondani ezt a történetet, mert ő kimondta a jelszót, hogy epik sodródás. Ebbe vagyunk, ebből kell kihúzni magunkat. Megalapítottuk a Stalker színisulit. Ez színisulinak mondjuk, de már az első órán leszögeztük, hogy a színpad és a valóság között nincs különbség. Tehát nekünk nem színészkedni kell megtanulnunk, hanem egy olyan sűrített életet élni, mint amilyen a színpadon van. Olyan egymásra figyeléssel, olyan csendekkel, olyan változni tudással és katarzissal. 2 hónapja csináljuk, 60 fiatal jár hozzánk, és azt látom, hogy ennek a 60 fiatalnak céljaik vannak. És ettől csillog a szemük. Sőt, közös céljaik vannak. És ezek kis pici történetek. És nyilván nem váltják meg a világot, de számomra mégis az bizonyítja, hogy szükség van közös célokra, igény van közös célokra, és mi kell hozzá? Formába öntés. Ahhoz pedig jó kommunikáció, ami olyan, mint a színház. Csendekkel, egymásra figyeléssel, katarzissal, változni tudással. És ez az én megoldásom arra, hogy ebből az epik sodródásból kicsit kihúzzuk magunkat, és azt tudjuk mondani végre, hogy na, gyerekek, most történik valami.
Köszönöm.